Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Üdvözd légy, örökké áldott légy, az oltári szentségben jelenlévő isteni fölség, Isten és ember, Krisztus Jézus. Minden áldás élő kútfeje, menj és föld, Ura Istenem, akit az angyalok mind odafenn az egekben, úgy imádnak az oltári szentségben. Én is méltatlan teremtményed, leborulva imádom szent fölségedet, és teljes szívemből hálát adok neked, hogy te mennyei fölség, lelkünk eledelére önmagadat adtad az oltári szentségben. Kérlek, Uram, ne vegyelek soha ítéletemre, hanem az üdvössége, szentsége legyen nekem is üdvösségemre. Amen. Uram Jézus Krisztus, te jelenlétedben, te általad, te veled és te benned akarunk újjászületni. Azt kérjük tőled, Urunk, hogy alakítsd és formáld át a mi szívünket és a mi életünket, hogy ne csak hallgatói legyünk az igének, hanem befogadói, gondozói és a jó gyümölcs megtermői. Te mondottad, Urunk, hogy gyümölcseiről ismeritek fel a fát. Add, hogy úgy éljünk ezen a földön, úgy viselkedjünk ebben a világban, és úgy tegyünk tanúságot rólad, hogy lemondunk a kettős életről. Lemondunk az álarcokról, és azok maradunk a világban, akik itt a templomban is vagyunk. Hogy nem akarunk más álarcokat föltenni, amikor kilépünk a templomból. Segíts, hogy átformálódjunk, átalakuljunk, és életünk őszinte élet legyen. Olyan élet, amelyre te tanítottál, életszentségre törekvő, bűnbánó élet. Add, hogy egyedül a te tanításod szerint a mennyei atyának akarjunk megfelelni. Add, hogy ne keressük az emberek dicséretét, elismerését, hódolatát, hanem a te jelenlétedben megtanuljunk őszintén szeretni. Urunk, segíts ebben minket. Most csendben, téged szemlélve átadjuk magunkat, hogy te általad, te veled és te benned tanuljunk őszintén szeretni.
Uram, Te mondottad és Te tanítottad, hogy kérjetek és kaptok, keressetek és találtok. Keressük az Isten országát. Keressük azt az országot, amelyben a Te fényed által, a Te útmutatásod által, a Te tanításod által rátalálhatunk az igazi szeretetre, Istenre. Az evangéliumban is ezt olvassuk, Isten a szeretet. Kérünk téged, Jézus, vezess bennünket ennek a szeretetnek a keresésében, hogy soha ne csüggedjünk, és ne adjuk fel az igazi örök boldogság keresését. Urunk, sok minden eltávolít bennünket az igazságtól, sokan falakat építenek, hogy ne találjuk meg a fényt, az igazságot, az igazi szeretetet. Sokszor mi magunk építünk falakat. Sokszor mi magunk vagyunk azok, akik gátat szabunk az igazi szeretet megtalálásának. Az önzőségünkkel, hiúságunkkal, nagyravágyásunkkal, azzal, hogy önmagunk dicsőségét keressük, azzal, hogy az elismerést várjuk, azzal, hogy emberi szeretetre vagyunk kiéhezve, pedig ennél a szeretetnél sokkal nagyobb és teljesebb az a szeretet, amelyet Isten ad nekünk, amely ő maga. Most kéréseinkkel azért fordulunk hozzád, Jézusunk, hogy légy mesterünk, hogy felismerjük a hibákat, a mulasztásokat, a gyengeségeket, hogy felismerjük a kettősséget az életünkben, amely gátol abban, hogy a szívünk tiéd legyen, hogy egységbe kerüljünk Istennel és önmagunkkal. Az előimádkozott részre közösen válaszoljuk, taníts minket szeretni. Hogy őszinte bűnbánat által elfogadjuk tanításodat, és akarjunk változni, taníts minket szeretni. Hogy Isten szeretetét, az ő keresését, az ő igazságát soha fel ne adjuk. Taníts minket szeretni. Hogy az ige és az eukarisztia asztalához járulva soha ne feledkezzünk meg arról, hogy mindannyian testvérek vagyunk. Taníts minket szeretni. Hogy a másik embert elfogadjuk, és benne őszintén a testvért keressük és lássuk. Taníts minket szeretni. Hogy egyedül a mindenható Istennek akarjunk megfelelni, és minden emberi dicsőségről, elismerésről önmagunkat megalázva tudjunk lemondani. Taníts minket szeretni. Uram, hallgasd meg könyörgéseinket, és kiáltásaink jussanak eléd. Uram, most csendben szemlélünk téged, és nemet mondunk a kettős életre. Ebben a csendben őszintén veled nézzük meg most a szívünket. Vajon én tudok-e minden embert őszintén szeretni, vagy válogatok ember és ember között? Vajon elítélem-e a másikat, gyűlölködöm-e, szidalmazok-e másokat? Vajon rombolom-e az Isten művét? Segíts, Uram, hogy felfedezzük azt, ami sötétség az életünkben,
hogy elnyerjük általad a világosságot.
Uram, irgalmaz nekünk! Uram, irgalmaz nekünk! Krisztus, kegyelmez nekünk! Krisztus, kegyelmez nekünk! Uram, irgalmaz nekünk! Uram, irgalmaz nekünk! Krisztus, hallgass minket! Krisztus, hallgass minket! Krisztus, hallgass meg minket! Krisztus, hallgass meg minket! Mennyei Atya Isten! Irgalmaz nekünk! Megváltó Fiú Isten! Irgalmaz nekünk! Szent Lélek Úristen! Irgalmaz nekünk! Szent Háromság Egy Isten! Irgalmaz nekünk! Élő kenyér, ki mennyből szállottál alá! Irgalmaz nekünk! Elrejtett Isten és üdvözítő! Irgalmaz nekünk! Választottak eledele! Irgalmaz nekünk! Csodálatos kenyér! Irgalmaz nekünk! Szüntelen áldozat! Irgalmaz nekünk! Tiszta áldozat! Irgalmaz nekünk! Szeplőtelen bárány! Irgalmaz nekünk! Elrejtett manna! Irgalmaz nekünk! Isten csodáinak emlékezete! Irgalmaz nekünk! Természet feletti ajándék! Irgalmaz nekünk! Testélet ige! Irgalmaz nekünk! Hitünknek titka! Irgalmaz nekünk! Fölséges és tisztelendő szentség! Irgalmaz nekünk! A bűn ellen mennyei orvosság! Irgalmaz nekünk! Az Úr szenvedésének szent emlékezete! Irgalmaz nekünk! Minden bőséget meghaladó ajándék! Irgalmaz nekünk! Isten szeretetének jele! Irgalmaz nekünk! Az isteni bőkezűség túláradása! Irgalmaz nekünk! Szent és felséges titok! Irgalmaz nekünk! Szeretet köteléke! Irgalmaz nekünk! Az Úrban meghalók úti eledele! Irgalmaz nekünk! Jövendő dicsőségünk záloga! Irgalmaz nekünk! Légy irgalmas, kegyelmez nekünk, Jézus! Légy irgalmas, hallgass meg minket, Jézus! Szent tested és véred méltatlan vételétől ments meg minket, Jézus! A test kívánságaitól ments meg minket, Jézus! A szemek kívánságaitól ments meg minket, Jézus! A nyelv bűneitől ments meg minket, Jézus! A kevésségtől ments meg minket, Jézus! A bűnre vezető alkalmaktól ments meg minket, Jézus! Nagy alázatosságodért, amellyel tanítványaid lábát megmostad, ments meg minket, Jézus! Szentséges tested és véred által, melyet az Eukarisztiában nekünk adtál, ments meg minket, Jézus! Szent tested sebei által, ments meg minket, Jézus! Szent szíved sebe által, ments meg minket, Jézus! Mi bűnösök, kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy bűneink igaz megbánása és meggyónása által minket az oltári szentség gyakori vételére vezess. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy bennünket kegyelmedben megtarts és megerősíts. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy bennünket a gonosz kísértéseitől megoltalmazz. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy bennünk szereteted tüzét felgyullasszad. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy bennünket halálunk óráján e mennyei eledellel megerősíts. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy bennünket hűséges életünk végén az örök élet lakomájához elvezess. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy életünket megáld, megszenteld, és elvezess minket az igaz bűnbánatra. Kérünk téged, hallgass meg minket! Hogy felismerjük gyengeségeinket, meghasonlottságunkat és minden szeretetlenségünket, és azt őszintén megbánva életünket, testünket és lelkünket egészen neked adjuk. Kérünk téged, hallgass meg minket! Istennek fia,
kérünk téged, hallgass meg minket. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, kegyelmezd nekünk, Jézus. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, hallgass meg minket, Jézus. Isten báránya, te elveszed a világ bűneit, irgalmazd nekünk, Jézus. Most pedig a szentségimádásunk végéhez érkezve, engeszteljünk. Engeszteljünk a bűnökért, káromkodásokért, istentelen beszédekért, a hűtlen életekért. Áldott legyen az Isten. Áldott legyen az Isten. Áldott legyen szent neve. Áldott legyen szent neve.
Áldott legyen Jézus Krisztus, valóságos Isten és valóságos ember. Áldott legyen Jézus Krisztus, valóságos Isten és valóságos ember. Áldott legyen Jézus szent neve. Áldott legyen Jézus szent neve. Áldott legyen szentséges szíve. Áldott legyen szentséges szíve. Áldott legyen drága vére. Áldott legyen Jézus az oltári szentségben. Áldott legyen Jézus az oltári szentségben. Áldott legyen a vigasztaló Szentlélek. Áldott legyen a vigasztaló Szentlélek. Áldott legyen Isten anyja Mária. Áldott legyen Isten anyja Mária. Áldott legyen szeplőtelen fogantatása. Áldott legyen szeplőtelen fogantatása. Áldott legyen dicsőséges mennybevétele. Áldott legyen dicsőséges mennybevétele. Áldott legyen Szűz Mária szent neve. Áldott legyen Szűz Mária szent neve. Áldott legyen Szent József a Szent Szűz jegyese. Áldott legyen Szent József a Szent Szűz jegyese. Áldott legyen Isten angyalaiban és szentjeiben. Amen. Áldott legyen Isten angyalaiban és szentjeiben. Amen. Uram Jézus, hálát adunk a veled töltött időért. Hála neked azért, hogy veled, általad és benned őszinte mesterrel elhetünk. Hogy ülhetünk a te lábaidnál, és hogy tanulhatunk tőled. Szívünk őszinteségével és szeretetével akarjuk megígérni, hogy nem csak hallgatói leszünk tanításodnak, mert akkor mit sem ér, hogy itt vagyunk. Szívünk őszinteségével akarjuk megígérni, hogy önmagunkat legyőzve tettekre váltjuk tanításodat, hogy megéljük, mások elé éljük azt, amit tőled tanulunk. Add, hogy ne felejtsük üzenetedet, ha az egész világot megnyerjük is, de a lelkünk kárát vallja, mi hasznunk lehet belőle. Uram, add, hogy megértsük, hogy amit emberi szemmel, emberi logikával fontosnak tartunk, az üdvösség mellett semmit sem ér. Add, hogy megmaradjunk az Isten kegyelmi világában, és megtapasztaljuk általad az ő szeretetét. Add, hogy soha ne felejtsük el meghívásunkat, amely mindannyiunk számára megfelelés nélkül, elvárások nélkül az üdvösségre szól. Add, hogy megértsük, hogy egyedül Isten megelégedését kell keresnünk, egyedül neki kell megfelelnünk. Gyógyíts minket, emelj föl minket, és szentelj meg minket. Amen.
kenyeret adtál a mennyből, amely minden gyönyörűséggel teljes. Könyörögjünk, Urunk Jézus Krisztus, Te ebben a csodálatos szentségben kínszenvedésednek emlékét hagytad ránk. Add kérünk, tested és véred szent titkát úgy tisztelnünk, hogy megváltásod gyümölcsét szüntelenül élvezzük, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké.